Na, íme a 10 filléres. Na, itt már sokkal több érdekességet találhatunk, ezt aztán végtelenül sokat nyomtak. 252 milliót, tehát jóval többet, mint az 5 filléresből. Ez volt a másik olyan címlet, amit nagyon gyakran használtak. Rengetegféle nyomáseltérés és színváltozat van. Itt van egy teljesen kifakult példány, és van egy teljesen gyönyörű szép piros, tehát az eredeti kiadású szín. Ugye ezt kiadták rózsás kármin néven, tehát a pirosat nem nagyon ismerik ugye a nyomtatechnikában, inkább a vörös színt használják helyette, tehát ez lehet világos rózsától egészen a kármin rózsa, vagy a vörös, vagy hát nekünk ez a piros szín, és ennek mindenféle változata előfordul, nagyon szép bélyegek. Itt már több olyan bélyegem is van, ami egykörös lebélyegzés. Látszik, hogy az egykörös bélyegző az szinte ráfér teljesen a bélyegre, tehát ezt egy gyűjtés szempontjából ezeket nagyon szeretem. Nagyon jól olvasható, ezen ugyan a város, a helyesség az nem olvasható, de itt az alsón, amit mutattam, hogy nagyon szépen lehet olvasni, úgyhogy ezeket nagyon szeretem, és akkor egy sorozatot is összegyűjtek belőle. Na, ami érdekes, hogy a weboldalon, hogyha felkeresitek, akkor minden egyes bélyegnél az adatlap alatt van egy ilyen színskála, amit úgy állítottam össze, hogy az előforduló színekből, úgyhogy lehet látni, mekkora különbségek vannak. Ami érdekes lehet, mivel ebből nagyon-nagyon sokat csináltak, ugye a 100-as években, lehet találni olyan oldalszelvényes, tehát a megmaradt oldalszelvényes példányokat, ami vagy egy teljes évet, a vágott évek, ahol a nyomtatechnikai jelek is látszódnak, amik nagyon ritkák és értékesé tudják tenni. Egyébként független attól, hogy nagyon-nagyon sokat gyártottak belőle, a postatiszta bélyeg az katalógus értéken 2500 forint, míg a használt csak 30, tehát ez is mutatja, hogy mennyivel ritkább lehet az, hogy valaki be tudjon szerezni egy 1904-es postatiszta 10 forintos. Nyilván nem a legdrágább, azért az 5 koronás az viszi a prémet, de a 10 filléresnél nagyon sok érdekesség van. Ezeknél a bélyegeknél, hogyha esetleg olyat találsz, mint hogyha egy falcnyom lenne rajta, de egy ilyen kis háromszögbe vágott, vagy trapézbe vágott rész, az azt jelenti, hogy ez bélyegtekercsben is próbálkoztak vele, igaz, hogy a 900-asba néha össze szokták keverni így a 4-essel, tehát az biztos, hogy későbbi, tehát az bélyegtekercses, viszont ezeknél előfordul, hogy bélyegfüzetet adtak ki, tehát az egyik szélén mondjuk vágott bélyegről van szó, az azt jelenti, hogy akkor az bélyegfüzet volt. Úgyhogy meg aztán vannak itt elfogazott példányok, tehát én például szeretem, hogyha nagyon szép centrikusan van a kép a bélyegen, de nagyon-nagyon sokat a fogadás során így elrontottak, hogy belement a bélyegképbe. Azért van olyan sorozat is, amit gyűjtek, ami kifejezetten elfogazott. Na, de visszatérve, hogy ne legyen túl hosszú, tehát a különböző, a színpalettán ez a kárminos, vöröses szín, és ezeknek a halvány meg az erős változataik közül szinte mindegyik előfordul. Ez egyrészt a nyomás erősségétől, másrészt a papírtípustól is függ.